Jövő hét kedden, vagyis március 5-én mindenkinek javaslom, hogy egyen palacsintát, ugyanis idén erre a napra esik a Nemzetközi Palacsinta Nap. És nagy szeretettel köszöntöm kedves Mihályt itt a stúdióban. Szia Misi! Hát természetesen nem jöttél üres kézzel. Úgyhogy most, mint Pavlov kutyájának szépen elindul a mi nyál elválasztásunk, operatőr kollégáim már így alig várják, hogy utána majd rárabolhassanak erre a tányérra. Ezt gondolom, hogy nálatok a vendégeknél is így van, hogy alig várják, hogy oda kerüljön a palacsinta. Hát Nemzetközi Palacsinta Nap is van, ezt is megéltük. Most nyilvánvalóan azt gondolom, hogy ha nekem lenne egy palacsintázom, akkor én is örülnék. Ilyenkor tartogattok valami izgalmakat, vagy pontosan elég izgalom rejlik ezekben a palacsintákban minden nap, vagy lesz valami különlegesség is? Igazából minden nap palacsintalapot tartunk. Tehát azért minden napján szeretik a palacsintát a vendégek. Örömmel fogyasztják. Egy magyar desszert, jól tudom? Vagy csak mi szeretnénk ezt így magunknak tulajdonítani? A magyar is, tehát amit mi itt ismerünk Magyarországon, az magyar eredetű, de természetesen megvan az amerikai változata, a francia változata, de mi ezt szeretjük, ezt ismerjük. Ugye a magyarok azok, ha megszoknak valamit, akkor abból nem nagyon engednek. Tehát vannak azok a klasszikus palacsinták, amit azért minden gyerek imád, a kakaós, a lekváros és a túrós. De hát azért annyi különleges dolog jött ma már be, azt gondolom, hogy az áruházak polcaira, hogy kísérleteznek a házi asszonyok is. Te mit javasolsz, mennyire lehet elmenni a végletekig mondjuk a palacsinta ízesítésében? Én azt szoktam mondani, hogy amit megesznek, azt mi megcsináljuk, tehát vannak különleges kérések. Igazából a kínálatunk is így fejlődött ki. Mikor elkezdtünk, akkor volt egy szűkebb változat, vagy egy szűkebb kínálat, aztán az évek során ez folyamatosan bővült. És az elén számomra is meglepő kívánságok voltak. Aztán már most ott tartunk, hogy napi szinten kérik ezeket a különlegesebbeket, és ugye vannak a klasszikus édes palacsinták, aztán ugye a sós változat, a húsos változat, a fitness palacsinta, tehát... Az miben más a fitness palacsinta, mint mondjuk egy ilyen klasszikus, nem tudom, túrós palacsinta? Az alapanyag összetételében más, tehát alapból nem teszünk hozzá cukrot, illetve más lisztből készítjük. És a végeredményben, tehát se a töltelékben, se a tésztában nincs hozzáadott cukor. Ugye gondolom, hogy fel kellett készülnetek azért a rengeteg gluténérzékenyre, a tejérzékenyekre. Én magam is ugye sajnos van olyan gyermekem, aki allergiás, és hát ugye azt tapasztalom, hogy sajnos palacsintát nem olyan egyszerű. Nem hagyományos lisztből készíteni, és nem ugyanazokból az alapanyagokból. Ez abszolút, igen, ez abszolút így van. Hát nyilván megtanultuk a különböző kívánságoknak megfelelni, akár gluténmentes, tojásmentes, tejmentes, tehát ezeket, illetve ezek még halmozottan is, van, akinél ez halmozottan is előfordul, és ezeknek mindenki igyekszünk megfelelni. És neked mi a kedvenced személy szerint? Barackos. A barackos? Az hogy készül? Barack lekvárral, vagy rendes barack is kerül bele? Ne, csak sima klasszikus barack lekvár. Tehát akkor a hagyományos ízeket kedveled, de az előbb említetted, hogy az elején voltak olyanok, amiken meglepődtél. Például akkor soroljuk, mik voltak azok az extrémebb kívánságok, amikhez ma már hozzászoktál, de mondjuk korábban tényleg így esetleg meglepett. Igen, hát az elején még a Nutella túró kombináció meglepődtünk, aztán az nagyon hamar közkedvelt lett. Aztán utána a Nutella eper, Nutella megy kombináció, az kicsit már az érdekes volt, de ma is már tetsz, teljesen természetes. És miután ugye nyilván egész nap, most én meg fogom kóstolni, egy kicsit merénylet a nézők ellen, de most neked kell akkor sokat beszélni, mert akkor én most enni fogok, és tudod, magyar ember evés közben nem beszél. Hát ez ilyen lutri, én is úgy vagyok vele, hogy miután betekerjük a palacsintákat, már fogalmad nincs, hogy melyikben mi van. Szóval ott tartottunk, hogy minden nap palacsinta van. Minden nap palacsinta van, és akkor van olyan, hogy hazamész, és még otthon is. Nálam. Már nem? Azt már nem. Egyrészt nagyon későn érek haza, és akkor már nem akarok palacsintát tenni, de napi szinten eszek palacsintát. Tehát egyrészt szeretem, jó étvágyat, egyrészt szeretem, másrészt meg... Túrós, erre vágytam egyébként, sikerült.
minőségi ellenőrzési célzattal is időnként bele-bele, szúrópróbaszerűen bele-bele kóstolunk, hogy csak tökéletes palacsinta legyen a vendégasztalán, illetve a dobozban, amit hazavisz. Nem beszéltük meg előre, úgyhogy most lehet, hogy merénylet lesz. Mondasz egy ilyen klasszikus palacsinta alapreceptet, ami minden körülmények között jó lesz, mert én tapasztalatom az, hogy ha szódával csinálom, akkor is más mennyiség kell hozzá, ha vízzel, ha tejjel, és akkor beszokott sűrűsödni, utána már leragad, akkor hozzálöttyintek egy kis tejet, akkor utána megint nem úgy működik, akkor beleszórok egy kis részt, csomós lesz, elő kell venni. Tehát nem olyan könnyű palacsintát sütni, valljuk be. Persze, tehát amikor bekavarsz otthon egy tésztát, az mondhatni azt, hogy egy kis túlzással egy élő anyag, és az folyamatosan változik. Tehát ugye a folyadék, amit teszel bele szódát, vagy tejet, vagy vizet, azt a liszt szívja fel folyamatosan, és nem mindegy, mennyi ideig áll. És minél tovább áll, annál jobban besűrűsödik, és akkor utána kell önteni. Tehát ezzel mi is folyamatosan, van egy túlig érték, amit arányos, tehát az arányokban mi változtatunk, és amivel együtt dolgozunk. De ha csak azt veszem, hogy a tojás is van a palacsintában. A tojás az egy biológiai anyag, tehát az megint egyik tojás, másik tojás nem egyforma, akár méretben, biológiai összetevőkben. És amikor bekavarunk egy adott tésztát, nem mindegy, hogy az az adott tojás, tehát egyik tojás elviheti egy kicsit a tésztát valamilyen irányba, és akkor korrigálni kell, úgy, ahogy mondod. Tehát nincs szentírás, nincs kőbevésve. Semmi, persze van egy alap receptúra, amit használunk, de ha szükséges, akkor ugye korrigálunk rajta adott esetben. Ugye az ügyes háziasszonyok feldobálják, ti is dobáljátok? Vagy forgatjátok a palacsintát? Mi a hagyományos módon forgatjuk, nincs rá idő a dobálásra. Tehát hál' Istennek sok palacsintát sütünk, és erre nem nagyon van időnk. Ugye egy másik nagyon közkedvelt édeség a palacsinta torta, amihez ugye eleve sokat kell készíteni. Akár szülinapra is készítettek ilyet, vagy? Így van, igen, szülinapra. És ez hogy készül? Még valami burkolat is kerül rá, vagy csak hagyományosan? Felkészült vagy. Van, tehát alapvetően kétfajta tortát készítünk, az egyik a klasszikus palacsinta torta. Uh-huh. Ez a legegyszerűbb módon egymásra rakott palacsinták tulajdonképpen, és közötte vannak a különféle töltelékek. Uh-huh. És ahogy ízorgiát csináljuk, ezt az egészet bekenjük, tehát egymásra rakunk palacsinták, de ezt bekenjük nutellával, és mi fehér csokit szoktunk ráreszelni, hogy a látványnak is adjunk. És ugye ez a töltelék, amit közé teszünk, ez lehet különféle, amit kérnek a vendégek. Uh-huh. A másik, az a csoda palacsinta nevű dolog, azt pedig torta formában készítjük, és úgy építjük fel. Abban puding van, van babapiskóta, csoki puding, vanília puding, kakaós palacsinta, tehát az egy összetettebb ízvilágú Ez nem egy lágy dolog, gondolom. De nem. Lehet akár mondjuk nyilván úgy is. Igen, ez szülinapra, tehát ez tökéletes, de akár céges rendezvényekre is szoktak kérni. Úgyhogy elég széles a Hát úgy gondolom, hogy jó ez az üzlet, mert igazániban megunhatatlan, ugye? Ha újra kezdenéd, mondjuk, akkor is a palacsinta mellett voksolnál? Hát nézd, pontosan öt évvel ezelőtt kezdtük el csinálni, vagy kezdtem el csinálni. Nyilván munkaigényes, aprólékos termékről beszélünk, de én azt gondolom, hogy örömmel csinálom, örömmel készítjük, és a visszacsatolások alapján megéri. És én azt szeretném mondani, Misi, hogy tényleg olyan isteni finom volt ez, amit most megettem, hogy olyan klasszikus, ami az anyukáink és nagymamáink konyhájába készült, tehát ugyanaz az ízvilág. Igen, igen. Ez a célunk is volt, vagy a célom is volt. Tehát ez nekem az édesanyám receptje alapján készítem, hogy tínédzser koromban megtanított. Nem azért, hogy majd egyszer ebből legyen egy vállalkozás, hanem csak úgy otthon. És azt a receptet használjuk, és kimondottan az elsődleges cél, hogy megmarad ez a hagyományos házias. Tehát egy kicsit, hogyha el is jönnek hozzánk a vendégek, akkor otthon érezzék magukat. Úgy gondolom, hogy miután ennyi dumáltam, és még itt a nézők előtt meg is ettem egyet, lehet, hogy még ma este rohannak, mert nincs kedvük elkezdeni este 8 órakor palacsintát sütni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és
további sok-sok évet és évtizedet. Köszönöm szépen. A palacsintázónak.